Tisztelettel, hölgyeim és uraim, kedves vendégeink, jó estét kívánok! Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök minden Prima jelöltet, minden megyei vállalkozói díszban részesülő szakember, minden díjátadót és egyáltalán minden kedves vendégünket a 19. területi Prima gálán. Hölgyeim és uraim, ahogy megszokhatták, Sárvári Díja kolléganőmmel kalauzoljuk önöket ezen a gyönyörű őszi estén. Jó estét kívánok! Hölgyeim és uraim! A Vármegyei Prima Gálák napján elismerések átadására kerül sor a kiemelkedő teljesítmény gyújtó vállalkozók részére. Az elismerést szimbolizáló oklevelet, az erre az alkalomra készült aranymedált, virágot és bort a korábbi évek megyei vállalkozó kitüntetjei adják át. És tiszta szentélet térségében a parti fecske és a gyurgyala bépessége a tízszeresére nő. Hölgyeim és uraim, az év természetvédelmi őre Kis Ferenc! Kisnyei Zoltán a 2018. év víz-gáz fűtésszerelő mestere adja át. Filmjeit a Tiszató térségéről készíti. 2021-ben a Tisza nevében című filmjével megkapta a Gödöllői Nemzetközi Természet és Környezetvédelmi Filmfesztivál fődíját és az M5 TV csatornának külön díját. Mottója: vedd észre, fedezd fel és vigyázz rá. Hölgyeim és uraim, az év független filmkészítője Jasu Dimitri! Év újságírója adja át. Dr. Tóth Tibor! És akkor nézzük meg együtt a róluk készült kis filmet. Ahol elmondhatom azt, hogy megkezdődött az életem. Az első doktori a Bölcsész Tudományból Debrecenben szereztem. Utána már tanultunk, akkor folytattam a doktorikat. A Bécsi Egyetemen szereztem még egy tudományos doktori fokozatot, majd a habilitált nagy doktorimat, az pedig a Károly Gáspár Egyetemen védtem meg.
90-es évek végén alapítottam meg a Fakultasz cégcsoportot, amely közép- és felsőfokú képzésekkel kezdett el foglalkozni, és ennek a cégcsoportnak az egyik legnagyobb vállalkozása lett a budapesti székhelyű Fakultasz Humán Gimnázium, amely ma Budapest egyik legnagyobb magángimnáziuma. 2010-et követően megvásároltuk a VSZ Egyetemnek a magyarországi képzéseit is, és gyakorlatilag így a felsőoktatási intézmények sorába is sikerült bekérezkednünk. 2010-et követően munkát találtam a kormánynál, először a Nemzeti Családi Szociálpolitika Intézet országos főigazgatója lettem, később a Nemzeti Fogyatékosságügyi és Szociálpolitikai Központot vezettem, majd 2021 óta a Slakta Margit Nemzeti Szociálpolitikai Intézetnek vagyok az országos főigazgatója. Két alapvető dolog foglalkoztatott mindig is egész életemben, az egyik a tehetséggondozás volt, a másik pedig az embereknek a segítése. Talán ezért is van az, hogy az egyik diplomám az bölcsészipar, a másik pedig egy szociálpolitikus. Édesanyám a helyi klubkönyvtárnak volt a vezetője 80-as években, és rengeteg szabad időm kötelezően a könyvtárban telt el, és ott nyilván az ember még unatkozik is kénytelen könyveket olvasni, ezért rengeteg könyvet olvastam mind a társadalomtudományt, mind a bölcsészettudományt terén, és nyilván ezek a dolgok annyira magával ragadtak, hogy úgy gondoltam már gyerekkoromtól kezdve, hogy mindenképpen szeretnék nagyon sokat foglalkozni emberekkel, szeretnék meghallgatni gondjukat, bajukat, és hogyha tudok, akkor akár segítek is nekik nagyon szívesen. Minden társadalomban nyilván vannak elesettek rászorulók, elesettek lehetnek szociálisan, illetve lehetnek olyan beteg emberek is, amelyek különböző fogyatékosságügyi problémákkal rendelkeznek. Én azt gondolom, ez a társadalom segítőkész, és látva együttműködve országos fogyatékosságügyi szervezetekkel, én azt gondolom, hogy büszkék lehetünk a magyar társadalom segítőkészségére. Az élet arról szól, hogy dolgozunk, küzdünk, mindig vannak új kihívások, ez nyilván a jövő kérdése, mindig szeretettel fogjuk fogadni a felkéréseket és a lehetőséget. Hollán Ildikó, a Kiroverkel Kft. Ügyvezetője, valamint Schneider Monika az OTP Bank fiókigazgatója. Kategória jelöltje Józsa Béla. Kérjük, fáradjanak fel a színpadra. Nekem felment is, mint az építőiparban dolgoztak. Édesapám, nagyapám, testvére, egész család kedvesek voltak. Én elvégül származok, ugye, és 80 Józsdalig a kemény diktatúrába jöttem én Tiszafüredre, de Rossuy Egyetemen végeztem, és így igaziból gyakorló építészként érkeztem meg Tiszafüredre 35 évvel ezelőtt. Egy kis cégnél vezetőként dolgoztam, tehát maradtam ugye a szakmámba, de rögtön a rendszerváltás a lehetőséget adta, már egy barátommal céget alapítottunk, és ott folytattuk az építőipar 25 éve, hogy szétváltunk, és azóta a családi vállalkozásként a család tagjaimmal a második generációs, most már igaziból ők rájuk támaszkodok nagyon, én már ugye kifele megyek belőle, a korom véget, és így hát mi ott nagyon telepettünk főleg a szakmába, mert olyan bázist alakítottunk ki, hogy mivel kisváros, hogy ne kell eljárni, így nagyon mindennel foglalkozunk, tehát a betonüzem, asztalos művel, rakatos művel, tehát teljes vertikumát a generál kivitelezésnek,
És akkor így, ha megbíz valaki, mint a tervezést is, és ha megbíz valaki egy házépítéssel, vagy ezt a házat most jelképesen mondom, mert lehet ez a templomtól az iskoláig, meg a mezőgazdasági telephelytől a luxus nyaralóig, vagy az úszóházig, vagy a nemzeti parknak a magas kilátóig, meg a tarösvényig a Porcelánjövőbe. Tehát ezeket mi fővállalkozásban, legalább kivitelezésben mind tudjuk, nem tudjuk csinálni. De tudod, gyár szintjén az egész régiót ilyen 30-40 kilométerig mi lássuk el minőségi betonnal. Tehát ezt egyik legfőbb megvalósításunknak tekintem ezt. De mi ilyen régióban gondolkozunk. Tehát a Debrecen az már a maximum, Hortobágy, Karca, a Vácsalók, ebben a régióban mozgunk is, és itt akkor reggel elmegyünk este meg a feleségünk mellé fekszünk le, úgyhogy ez egy ilyen cég. Ez alatt a 35 év alatt, de mondhatom, hogy a 25, amióta csak családi vállalkozás is, hát tényleg a luxus nyaralótól a családi házig, meg a Vistálótól a betonútig, meg a úszóházig, tehát templomig mindenféle beruházás munkát, mindenféle munkát elvégeztünk is. Hál' Istennek, hát felemelt fővel megyek végig a városban. Kóczi Zsuzsanna a Teljes Életért Nonprofit Kft. Üzletág igazgatója és Surányi Márta a Media Works Hungary Zrt. Értékesítési vezetője. Díjazottnak járó 1 millió forintról szóló cseket dr. Farkas Gabriella, a tanácsadó testület tagja, a szobrot Varga Júlia, a VOSZ nemzetközi és oktatási igazgatója adja át. Lássuk a borítékot. Díjban részesül 2023 évben a Magyar Építészet kategória jelöltje Józsa Béla. Ember vagyok, nem a szavak ember, inkább a tetteké. Ez alatt a 35 év alatt Tiszafüzetben sok szép ház mutassa a munkámat, és azt a társaságot, azt a kollektívát, akivel létrehoztam. Hát ez a díj, ez mindnyájunkat azt gondolom, hogy illeti. Úgy a többi mellettem lévő családtagot, barátot, meg azt a töménytelen sok támogatót, amit nem is gondoltam, ugye az előző szakmai elbírálást, ott láttuk a szavazatszámot, és ez a több ezer szavazat a világ minden részéről, a gyerekkoromtól a szülőfalumig, tehát valami csodálat. Köszönöm szépen! Járó 1 millió forintról szóló cseket dr. Bali Tamás, a tanácsadó testület tagja, a szobrot Széles Anikó, a VOSZ címzetes társelnöke, a Sky Marketing Kft. Tulajdonos ügyvezetője adja át. Hölgyeim és uraim, területén Prima Díjban részesül 2023. évben a Magyar Tudomány kategória jelöltje, dr. Tóth Tibor. Köszönöm.
Hölgyeim és Uraim, tisztelt jelenlévők! Nagy öröm és nagy megtiszteltetés ma itt állni, és átvenni ezt a számomra nagyon fontos díjat. De egy valamit mindenképpen ennél a díjnál, amikor átveszem, el kell mondani. Ma Jász-Nagykun Szolnok vármegye a segíteni akarásra voksolt, ezért az elismerés, a tisztelet nem feltétlenül elsősorban engem illet, hanem a vármegyei lakosságot, és természetesen szűkebb hazámat, Tiszafüredet. Köszönöm nekik, hajrá, Jász-Nagykun Szolnok vármegye! Gracias.